338 igen szavazattal, ellenszavazat és tartózkodás nélkül elfogadta. Most a további módosító javaslatokról határozunk. Az első pontban Jávor Benedek, a harmadik szakaszban az atomenergia törvény 4/A-szakasz D-pontjában a bizottság biztonsági célkitűzések körét módosítja. A bizottságok nem támogatják. Kérem, szavazzanak! Kimondom a határozatot, az országgyűlés a módosító javaslatot. 93 igen, 244 nem szavazattal, tartózkodás nélkül elutasította. A második pontban Józsa István a törvényjavaslatot az atomenergia felügyeleti szervnél foglalkoztatott kormánytisztviselők javadalmazására vonatkozó rendelkezésekkel egészíti ki. Ennek alternatíváját terjesztette elő az ajánlás 2/1. Először a második pontról döntünk, a bizottságok nem támogatják. Kérem, szavazzanak! Kimondom a határozatot, az országgyűlés a módosító javaslatot. 14 igen, 319 nem szavazattal, tartózkodás nélkül elutasította. Most a 2/1 szereplő indítványokról szavazunk, amelyről az MSZP kérte a határozathozatalt. Kérem, szavazzanak! Kimondom a határozatot, az országgyűlés a módosító javaslatot. 41 igen, 289 nem szavazattal, tartózkodás nélkül elutasította. A harmadik pontban Jávor Benedek, a hetedik szakaszban a törvény 9. szakasz második bekezdés C-pontjában szereplő hatósági felügyeleti tevékenységi jogkört módosítja. A bizottságok nem támogatják, kérem, szavazzanak! De szavaztam, hogy... Kimondom a határozatot, az országgyűlés a módosító javaslatot 14 igen, 317 nem szavazattal, tartózkodás nélkül elutasította. A negyedik pontban Balczó Zoltán és Kepli Lajos a 8. szakaszban a törvény 10/A-szakasz 8. bekezdésének módosításával azt kezdeményezik, hogy az adott támogatás működési célra legyen felhasználható. A Jobbik kérésére szavazunk, kérem, szavazzanak! Kimondom a határozatot. Az országgyűlés a módosító javaslatot 44 igen, 287 nem szavazattal, tartózkodás nélkül elutasította. Az ajánlás 6. pontjában Schiffer András és Jávor Benedek a törvényjavaslat új 9. szakaszában az atomenergia törvényt új szakasszal egészíti ki. Ebben információ nyilvánosságra hozatali kötelezettséget terjesztenek elő. Az LMP kérésére szavazunk, kérem, szavazzanak! Kimondom a határozatot, az országgyűlés a módosító javaslatot. 16 igen, 314 nem szavazattal, tartózkodás nélkül elutasította. A 7. pontban Bödes Barna 9. szakaszban a 11. szakasz 3. bekezdés B-pont, BM alpont záró szövegrészének módosítását kezdeményezik. A javaslat összefügg a 29. ponttal, amelyben a hatályát vesző rendelkezések körét bővíti, így ezekről együtt szavazunk. A bizottságok nem támogatják. Kérem, szavazzanak! Kimondom a határozatot, az országgyűlés a módosító javaslatot. 46 igen, 285 nem szavazattal, tartózkodás nélkül elutasította. A 8. pontban Jávor Benedek a 10. szakaszban a törvény 11/A-szakasz második bekezdésében a felügyeleti szerv eljárási hatásterületének megváltoztatását kezdeményezi. A bizottságok nem támogatják, kérem, szavazzanak! Kimondom a határozatot, az országgyűlés a módosító javaslatot. 13 igen, 320 nem szavazattal, tartózkodás nélkül elutasította. A 10. és 11. pontokban Bödes Barna a 11. szakaszban a törvény 12. szakaszának módosításával a hiteles magyar fordítás elkészítésének kötelezettségét írja elő. A bizottságok nem támogatják. Kérem, szavazzanak! Kimondom a határozatot, az országgyűlés a módosító javaslatot.
53 igen, 277 nem szavazattal tartózkodás nélkül elutasította. A 12. pontban Jávor Benedek a 12. szakaszban a törvény 12/A szakasz 3. bekezdésében az ellenőrzési tevékenység kötelezettségét írja elő a bizottságok. Nem támogatják, kérem szavazzanak. Kimondom a határozatot, az országgyűlés a módosító javaslatot. Igen, 275 nem szavazattal tartózkodás nélkül elutasította. A 18. pontban Bödes Barna 20. szakaszban a törvény 36. szakasz módosításával azt javasolja, hogy a rádióaktív hulladékok átmeneti tárolója felett is repülési tilalom legyen. A Jobbik kérésére szavazunk. Kérem, szavazzanak! Kimondom a határozatot, az országgyűlés a módosító javaslatot. 96 igen, 232 nem szavazattal tartózkodás nélkül elutasította. A 19. pontban Bödes Barna a 21. szakaszban a törvény 38. szakasz második bekezdés módosításával új atomerőmű esetében terjeszt elő igazolási kötelezettségek. A bizottságok nem támogatják. Kérem szavazzanak! Kimondom a határozatot, az országgyűlés a módosító javaslatot. 54 igen, 269 nem szavazattal tartózkodás nélkül elutasította. A 22. pontban Józsa István a 24. szakaszban a törvény 63. szakasz második bekezdésében a befizetési mérték meghatározására vonatkozó szabályt változtatja meg. A bizottságok nem támogatják, kérem szavazzanak! Kimondom a határozatot, az országgyűlés a módosító javaslatot. 51 igen, 277 nem szavazattal tartózkodás nélkül elutasította. A 24. pontban Jábor Benedek a 27. szakasz 7. bekezdésében a törvény 67. szakasz kis r pontjában szereplő kormányfelhatalmazást módosítja. A bizottságok nem támogatják, kérem szavazzanak! Kimondom a határozatot, az országgyűlés a módosító javaslatot. 56 igen, 273 nem szavazattal tartózkodás nélkül elutasította. A 30. pontban Jávor Benedek a 30. szakasz 3. bekezdésén K pontjának módosításával azt kezdeményezi, hogy a törvény 52. szakasz első bekezdésében szereplő rendelkezés egészen veszítse hatáját. Az LMP kérésére szavazunk, kérem szavazzanak! Kimondom a határozatot, az országgyűlés a módosító javaslatot. 12 igen, 271 nem, 20 és 43 tartózkodó szavazattal elutasította. Határozathozatalunk végére értünk, megkérdezem, van-e valakinek tudomás olyan javaslatról, amiről kellett volna, de nem döntött az országgyűlés. Nem látok ilyen jelentkezőt, a zárószavazásra jövő heti ülésünkön kerül sor. Most soron következik a környezetvédelmi termékdíjról szóló törvényjavaslat módosító javaslatairól történő határozathozatal. Sebestyén László fideszes képviselőtársunk önálló indítványát, Téper 3387-es számon a bizottságok együttes ajánlását pedig Téper 3387/45-ös és 52-es számon kapták készhez képviselőtársaim. Az előterjesztői zárszó már elhangzott, most a határozathozatalok következnek. Felkérem Hegedűs Lórántné jegyzőasszonyt, ismertes a határozathozatallal kapcsolatos információkat. Tisztelt országgyűlés, az ajánlás 1, 2, 3, 7, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 28, 32, 37, 38, 40, 41, 42, 45, 49, 50, 52, 54, 55, 56, 57, 60, 61, 64, 69, 70, 72, 73, 75 és 78. pontjai nem kapták meg a szükséges bizottsági támogatást, ezért ezekről nem határoz az országgyűlés. Ugyancsak nem kapták meg a szükséges bizottsági támogatást az ajánlás 15, 21, 46, 47, 68, 74, 77 és 79. pontjában, valamint a kiegészítő ajánlás 11 és 12. pontjában szereplő módosító javaslatok sem, de ezekről a frakciók külön szavazást kértek. Tisztelt országgyűlés, tájékoztatom önöket, hogy az előterjesztő az ajánlás 4, 6, 18, 19, 20, 22, 23, 25, 27, 30, 31, 33, 39, 43, 44, 48, 51, 53, 59, 62, 63, 65, 66, 67, 71 és 76. pontjait, valamint a kiegészítő ajánlás 1, 2, 4,
5, 6, 8 és 9. pontjait támogatja. Ezek közül az LMP külön szavazást kért az ajánlás 76. pontjáról. Köszönöm szépen, jegyzőasszony. Tisztelt Országgyűlés, a támogatott módosító javaslatok elfogadása kizárja az 5., 8., 16., 17., 24., 26., 29., 34., 35., 36. és 58. pontokat, valamint a kiegészítő ajánlás 3., 7. és 10. pontjait. Kérdezem a tisztelt Országgyűlést, elfogadja-e a támogatott módosító javaslatokat a külön szavazásra kért javaslat kivételével? Kérem, szavazzanak! Kimondom a határozatot. Az Országgyűlés a támogatott módosító javaslatokat 284 igen, 33 nem, és 11 tartózkodó szavazattal elfogadta. Most a külön szavazásra két javaslatról határozunk. Az ajánlás 76. pontjában Font Sándor külön termékdíjtételt kíván meghatározni a rétegzett italcsomagolásra, és megváltoztatja az akkumulátorok hasznosítási arányát és teljesítési hányadát. Az előterjesztő támogatja, de az LMP kérdésére külön szavazunk. Kérem, szavazzanak! Kimondom a határozatot. Az Országgyűlés a módosító javaslatot 273 igen, 53 nem szavazattal tartózkodás nélkül elfogadta. Frakciók kérésre figyelemmel további javaslatokról is döntenünk kell. Az ajánlás 15. pontjában Gőgő Zoltán és Józsa István a harmadik szakasz második bekezdésében a termékdíjfizetésre kötelezettek körét módosítják. Az MSZP kérésére szavazunk, kérem, szavazzanak! Kimondom a határozatot. Az Országgyűlés a módosító javaslatot 41 igen, 284 nem szavazattal tartózkodás nélkül elutasította. Az ajánlás 21. pontjában Kepi Lajos a 4. szakasz második bekezdésének kiegészítésével azt javasolja, hogy a csekély mennyiségű csomagolás forgalomba hozatala vagy saját célú felhasználás esetén se keletkezzen termékdíj fizetési kötelezettség. A Jobbik kérésére szavazunk, kérem, szavazzanak! Kimondom a határozatot, az Országgyűlés a módosító javaslatot. 255 igen, 268 nem szavazattal tartózkodás nélkül elutasította. A 46. pontban Bödes Barna 16. szakasz 3. bekezdésének módosításával egyes termékek energetikai hasznosításának kizárására tesz javaslatot. A javaslat elfogadása kizárja a 79. pontot. A Jobbik kérésére szavazunk. Kérem, szavazzanak! Kimondom a határozatot, az Országgyűlés a módosító javaslatot. 55 igen, 270 nem szavazattal tartózkodás nélkül elutasította. Az ajánlás 79. pontjában Szilágyi László az új mellékletben a begyűjtött hulladék hasznosítási arányaira tesz javaslatot. Az LMP kérésére szavazunk. Kérem, szavazzanak! Kimondom a határozatot. Az Országgyűlés a módosító javaslatot 54 igen, 271 nem szavazattal tartózkodás nélkül elutasította. Az ajánlás 47. pontjában Bödes Barna 16. szakasz kiegészítésével azt kezdeményezi, hogy a kötelezett a hulladék hasznosításra figyelemmel csökkenthesse a termékdíjat. A Jobbik kérésére szavazunk, kérem, szavazzanak! Kimondom a határozatot, az Országgyűlés a módosító javaslatot. 46 igen, 269 nem szavazat, és 10 tartózkodó szavazat mellett elutasította. Az ajánlás 68. és az azzal összefüggő 74. és 75. pontokban Horváth András és mások a törvényjavaslat mellékleteinek módosításával a sportfelszerelések termékdíj kötelezettségét törlik. Az MSZP kérésére szavazunk, kérem, szavazzanak! Kimondom a határozatot, az Országgyűlés a módosító javaslatot. 33 igen, 295 nem szavazattal tartózkodás nélkül elutasította. A kiegészítő ajánlás 11. pontjában Szilágyi László a 2. számú mellékletben egyes termékdíjtételeket módosít. Az LMP kérésére szavazunk. Kérem, szavazzanak! Kimondom a határozatot, az Országgyűlés a módosító javaslatot.
17 igen, 275 nem, és 33 tartózkodó szavazattal elutasította. A kiegészítő ajánlás 12. pontjában Szilágyi László a hármas számú mellékletben szereplő rendszerirányítási alapköltség mértéke helyett a megfizetendő kezelési költség számításának képletét terjeszti elő. Az LMP kérésére szavazunk, kérem szavazzanak. Kimondom a határozatot, az országgyűlés a módosító javaslatot. Igen, 272 nem, és 38 tartózkodó szavazattal elutasította. Határozathozatalunk végére értünk. Kérdezem, van-e valakinek tudomás olyan javaslatról, amelyről kellett volna, de nem határozott az országgyűlés? Jelentkezőt nem látok. Tájékoztatom önöket, a zárószavazásunkra a jövő heti ülésünkön kerül sor. Most soron következik az előadó művészeti szervezetek támogatásáról és sajátos foglalkoztatási szabályairól szóló 2008. évi 99. törvény módosításáról szóló törvényjavaslat módosító javaslatairól történő határozathozatal. El Simon László, Németh Zoltán és Puskás Imre fideszes képviselőtársaink önálló indítványát, Téper 3358-as számon a bizottságok együttes ajánlása, pedig Téper 3358/21-es és 26-os számon kapták észre képviselőtársaink. Az előterjesztési zárszó korábban már elhangzott, most a határozathozatalok következnek. Felkérem Tiba István jegyző urat ismertesse az ezzel kapcsolatos tudnivalókat. Tisztelt Országgyűlés! Az ajánlás első, második, negyedik, ötödik, hatodik, hetedik, nyolcadik, kilencedik, tizenkettedik pontjai, valamint a kiegészítő ajánlás ötödik, tizedik, tizenegyedik, tizenhatodik pontjai nem kapták meg a szükséges bizottsági támogatást, ezért ezekről nem határoz az Országgyűlés. Az ajánlás 12., valamint a kiegészítő ajánlás 5. és 11. pontjai sem kapták meg a szükséges bizottsági támogatást, de az LMP kérte ezekről a szavazást. Tájékoztatom önöket, hogy az előterjesztők az ajánlás 3. pontját, valamint a kiegészítő ajánlás 1., 2., 3., 4., 6., 7., 8., 9., 12., 13., 14., 15., 17., 18., 19., 20. és 21. pontjait támogatja. Köszönöm szépen, jegyző úr! A támogatott javaslatok elfogadása kizárja az ajánlás 10. és 11. pontját. Kérdezem a tisztelt Országgyűlést, elfogadja-e a támogatott módosító javaslatokat? Kérem, szavazzanak! Kimondom a határozatot, az Országgyűlés a támogatott módosító javaslatokat. 240 igen, 45 nem, 40 tartózkodó szavazattal elfogadta. Az LMP frakció kérésére további javaslatokról is döntenünk kell. A kiegészítő ajánlás 5. pontjában Karácsony Gergely, az 5. szakaszban a törvény 5/B szakasz első bekezdés D pontjának nyelvtani módosítását kezdeményezi. Kérem, szavazzanak! Kimondom a határozatot, az Országgyűlés a módosító javaslatot. 98 igen, 226 nem szavazattal tartózkodás nélkül elutasította. A kiegészítő ajánlás 11. pontjában Karácsony Gergely a 10. szakaszban a törvény 19/B szakasz kiegészítését javasolja a független színházak művészeti támogatási arányával kapcsolatban. Kérem, szavazzanak! Kimondom a határozatot, az Országgyűlés a módosító javaslatot. 49 igen, 274 nem, és egy tartózkodó szavazattal elutasított. Az ajánlás 12. pontjában Karácsony Gergely a 20. szakasz 9. bekezdésében a törvény 44. szakasz, 48. pontjában a szakirányú felsőfokú végzettség fogalmát módosítja. Kérem, szavazzanak! Kimondom a határozatot, az Országgyűlés a módosító javaslatot. 94 igen, 228 nem, és egy tartózkodó szavazattal elutasította. Határozathozatalunk végére értünk, a zárószavazásra jövő heti ülésünkön kerül sor. Most soron következik az egyes egészségügyi tárgyú törvények módosításáról szóló törvényjavaslat módosító javaslatairól történő határozathozatal. Az előterjesztés Tépel 3357-es számon, az egészségügyi bizottság ajánlását pedig Tépel 3357/69-es és 99-es számon kapták készen képviselőtársaim. Most a határozathozatal következnek. Felkérem Hegedűs Lórántné jegyzőasszonyt ismertesse a határozathozatallal kapcsolatos információkat. Tisztelt Országgyűlés, bejelentem, hogy az ajánlás 21. pontja, valamint a kiegészítő ajánlás 1. és 3. pontja nem felel meg a házszabály rendelkezésének.
Tájékoztatom önöket, hogy a kiegészítő ajánlás 31. pontját előterjesztője visszavonta. Az ajánlás 1, 2, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 13, 14, 16, 18, 19, 20, 23, 26, 29, 30, 32, 33, 35, 41, 43, 44, 46, 47, 50, 51, 53, 55, 56, 58, 59, 61, 62, 63, 65. pontjai, valamint a kiegészítő ajánlás 6, 7, 9, 12, 14, 16, 17, 19, 32, 36. pontja nem kapta meg a szükséges bizottsági támogatást, ezért ezekről nem határoz az országgyűlés. Az ajánlás 22, 24 és 57. pontja, valamint a 3., 4. és 31. pontja sem kapta meg a szükséges bizottsági támogatást, de a Jobbik, illetve az LMP kérte a határozathozatalt. Tájékoztatom önöket, hogy az előterjesztő az ajánlás 12, 15, 17, 25, 27, 28, 34, 36, 37, 38, 39, 40, 42, 45, 52, 54, 60, 66, 67, 68, 69. pontját, valamint a kiegészítő ajánlás 2, 4, 5, 8, 10, 11, 13, 15, 18, 20, 21, 24, 25, 27, 29, 33, 34, 35, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46 és 47. pontjait támogatja. Köszönöm szépen, jegyző asszony. Tisztelt országgyűlés, a támogatott javaslatok elfogadása kizárja az ajánlás 48. és 49. pontját, valamint a kiegészítő ajánlás 22., 23., 26., 28. és 30. pontjait. Kérdezem, a tisztelt országgyűlést elfogadja-e a támogatott módosító javaslatokat. Kérem, szavazzanak! Kimondom a határozatot, az országgyűlés a támogatott módosító javaslatokat. 291 igen, 1 nem, 34 tartózkodó szavazattal elfogadta. Frakciók kérésére figyelemmel még további indítványokról is döntenünk kell. Az ajánlás 3. és 4. pontjaiban Szilágyi László és mások a 10. és 11. szakaszok elhagyásával a passzív táppénz jogintézményének megszűnésére tesznek javaslatot. Az LMP kérésére szavazunk, kérem szavazzanak. Kimondom a határozatot. Az országgyűlés a módosító javaslatot. 51 igen, 238 nem és 35 tartózkodó szavazattal elutasított. Az ajánlás 22. pontjában Kis Sándor és Gyenes Géza, a 21. szakaszban az egészségügyi törvény 50. szakasz első bekezdésének módosítását kezdeményezik, amelyben a táplálkozás egészségügy feladatát egészíti ki. A Jobbik kérésére szavazunk, kérem szavazzanak. Kimondom a határozatot, az országgyűlés a módosító javaslatot. 88 igen, 237 nem, szavazattal tartózkodás nélkül elutasította. Az ajánlás 24. pontjában Kis Sándor és Gyenes Géza, a 23. szakaszban az egészségügyi törvény 73. szakaszának kiegészítését javasolják új bekezdéssel. Ebben azt kezdeményezik, hogy a higiéniai szabályok be nem tartása esetén egyes intézményekből ki lehessen zárni azok látogatóit. A Jobbik kérésére szavazunk, kérem szavazzanak! Kimondom a határozatot, az országgyűlés a módosító javaslatot. 77 igen, 252 nem szavazattal tartózkodás nélkül elutasította. Az ajánlás 31. pontjában Szilágyi László a 37. szakasz módosításával azt kezdeményezi, hogy ne szűnjön meg a Nemzeti Egészségügyi Tanács. Az LMP kérésére szavazunk, kérem szavazzanak! Kimondom a határozatot, az országgyűlés a módosító javaslatot. 45 igen, 282 nem szavazattal tartózkodás nélkül elutasította. Az ajánlás 57. pontjában Kis Sándor és Gyenes Géza, a 61. szakasz első bekezdésében a gyógyszerforgalmazási törvény 31. szakasz első bekezdését új ponttal egészítik ki. Ebben azt javasolják, hogy a túlzott gyógyszerár esetén is ki lehessen zárni gyógyszert a TB támogatásból. A Jobbik kérésére szavazunk. Kérem szavazzanak! Kimondom a határozatot, az országgyűlés a módosító javaslatot.
80 igen, 250 nem szavazattal tartózkodás nélkül elutasított. Az ajánlás 64. pontjában Nagy Kálmán és Kovács József a 63. szakaszt, a gyógyszerforgalmazási törvény 36. szakaszának új bekezdésével egészíti ki, amelyben befizetési kötelezettség alóli mentességet terjesztenek elő. Az Egészségügyi Bizottság támogatja, kérem, szavazzanak! Kimondom a határozatot, az országgyűlés a módosító javaslatot. 280 igen, 15 nem és 34 tartózkodó szavazattal elfogadta. Határozathozatalunk végére értünk, a zárószavazásra a jövő heti ülésünkön kerül sor. Tisztelt országgyűlés, az országgyűlés elnöke személyi javaslatot terjesztett elő, amelyben a frakciók jelölése alapján indítványozta az egyenruhás bűnözés folyamatát, hátterét és a gyöngyöspatai eseményeket feltáró, valamint az egyenruhás bűnözés felszámolását elősegítő eseti bizottság tisztségviselőinek és tagjainak megválasztását. Az elnöki javaslat H/3611-es számon a hálózaton elérhető. Az országgyűlés elnöke az eseti bizottság elnökének Kocsis Máté urat, alelnökének Harangozó Tamás és Móring József Attila urakat, tagjainak pedig Berényi László, Csenger Zalán Zsolt, Karakó László, Németh Szilárd István, Básti Tamás, Nyakó István, Balcó Zoltán, Mirkóczki Ádám, Mile Lajos és Pősze Lajos urakat javasolja megválasztani. Kérdezem önöket, elfogadják-e ezt a javaslatot? Kérem, szavazzanak! Az országgyűlés a személyi javaslatot. H/322 igen, 2 nem és 1 tartózkodó szavazattal elfogadta. Az országgyűlés és a magam nevében az eseti bizottság minden tagjának megválasztásához gratulálok, a bizottságnak pedig sikeres munkát kívánok. Tisztelt országgyűlés, határozathozatalunk végére értünk. Most megköszönöm szavazásbeli együttműködésüket, munkánk folytatás előtt 2 perc technikai szünetet rendelek el. Tisztelt ház, folytatjuk munkánkat. Soron következik az egyes választási törvények módosításáról szóló törvényjavaslat általános vitája lezárásig. Kósa Lajos és Pálfi István képviselők önálló indítványát T/3557-es számmal megismerhették. Most az előterjesztői expozé következik, megadom a szót Kósa Lajos képviselőrnak, napirendi pont előadójának 20 perces időkeretben, és az a kérésem, hogy segítsék a képviselő úr munkáját azzal, hogy az expozé közben, akik a technikai szünetet itt bent töltötték, és nem fáradtak ki a teremből, miközben ilyen szándékuk volt, hogy azok elhagyják az üléstermet. Képviselő úr, igyekszem önnek szót adni, hogyha erre képviselő társai módot adnak. Kósa Lajosé a szó. Elnök úr, tisztelt ház, tisztelt képviselőtársak! A választógi törvényt módosítjuk egy ponton, amit igazából már régen meg kellett volna tenni a józanész szabályai szerint, ez pedig a következő. Ma az országgyűlési képviselőválasztásnál, az országos választásnál és az időközi választásnál ugyanazok az érvényességi szabályok vonatkoznak a választásokra.
Tehát akár időközi, akár általános választás van, az első fordulóban az egyéni körzetben 50%-os részétel mellett van érvényesség, a második fordulóban 25%-os részétel mellett van érvényesség. Ezek a határok az általános választáskor könnyedén teljesítetők, azonban az elmúlt 21 év számtalan példája azt igazolja, hogy az időközi választások esetén rendkívül nehezen teljesítetők. Anélkül, hogy az egész rendszerben érdemben hozzányúlnánk az alapkonstrukciókhoz,